A nemes cél elérése érdekében a puskázást is igénybe vettük időnként. Ennek az ősi szokásnak egy kifinomult változatát alkalmaztuk. Gyakran előfordult, hogy sikertelen volt a próbálkozás, mert a tanár is volt egyszer diák. Érdekes és egyedi felfedezések tanúi lehetünk. Megtudtuk például, a legtöbb keményítőt tartalmazó növény a kenyér. Gyomorzsákot tulajdonképpen gyomorzsáknak, Rommel tábornokot Rambónak, Csinszkát pedig Jessica-nak hívták. Melindát elcsábította Gertrudis. Testnevelés órán gimnasztika. Nyújtsam meg a combizmomat. Nem is tudtam, hogy nekem van ilyen. Felszerelés? Anyu éppen most mossa otthon. Na, ezt az órát is túléltük. Iskolán kívül szerettük a gála műsorokat. Az évek során voltunk miecskék, lovak, elveszett gyerekek, Amerika felfedezői és a Toldi szereplői. Megkóstoltuk a soványító palacsintát, és még az izi laborba is beültünk. Lejtettünk eső, Hawaii és moszkító táncot, végül egy fergeteges polkát. Kirándulások, szereplők, kirándulók, a lányok hatalmas csomagokkal. Bejártunk hegyeket, völgyeket. Tokajban járatlan úton jutottunk fel a hegycsúcsra, Egerben viszont a föld alatt barangoltunk. Több napos kirándulásra a B-betűs helyeket választottuk. Bükszentkereszt, Balatonlelle és Budapest. Egyéb hasonlóság is felfedezhető. Például akármennyi pénzt el tudunk költeni, éjszaka nem aludtunk. Mindent elviseltünk. Szihogó esőt az éjszakai túrán, rekkenő hőséget a balatoni hajóúton. Idilli képek a színen. Naplemente a Balatonnál. A fiúk fantasztikus kórusa a főzés után. A lányok színpaddá alakítják a stéget, zene nélkül is tudnak táncolni. A romantikából Budapesten sem volt hiány. Véletlenül éppen a Csók világnapjára időzítettük kirándulásunkat. A tömeggel együtt sikítoztunk a Lótenx koncert közben. Teljesen kiütött minket a fiú banda látványa. Témánk lenne még bőven, folytatása következik gondolatainkban. Életünk filmje tovább pereg majd. Ezután mások lesznek a szereplőtársaink. Őszintén remélem, hogy mindannyian egy színes, izgalmas filmnek leszünk majd részesei. Gondolataink, álmaink, döntéseink alkotják a szédítő csodát, amit életnek hívnak. Kívánom, hogy mindenki szívében találjanak visszhangra a következő sorok. Ne rémítsen a szakadék álmaid és a valóság közt. Ha a képzelet szárnyára vesz, meg lesz a híd is hamar. Király István, őrizd meg! Az álmaidra vigyázz! S őrizd meg friss tej ízét a gyermekkornak, mikor csaholó felhőket hajszoltál, s köszöntél minden bokornak. Őrizd meg szemedben az ártatlan kéket, az első lépések botladozását, s hagyd, hogy kísérjen rózsaszín nevetésed. Őrizd meg az először feszülő szavakat a szádnak, mellyel testvére lettél a világnak. Az első sírásoddal megkarcolt csendet, mellyel az örök bűnöket magadra vetted. Őrizd meg szavak ifjúkori lendületét, a nem léttástalanságát válts fel apró örömökre, s a szív mély hangjait énekeld konoktüzeknél lázasabban. Őrizd meg a hajnali földek szagát, égi óceán roppant csillaghadát, halkfolyók zöld csobbanását, őrizd meg szebednek, hogy elmerülhess benne, ha rád tör sok bántó földinesz. Kígyóvonalú fák bámész lombját, testükön a finom pókháló redőt, érezd a sóhajos bomló életvonzást, s őrizd meg a csillagszámláló időt.
mert kell néha pár bolyhos emlék, szótöredék, villanó mondatfoszlány, hogy megtaláld elhagyott gyerekarcod, s magadból egy darabot újra visszahozzál. Kívánok. Meleg szeretettel köszöntöm.